Ez itt egy levél, amit a jövőbeli feleségemnek írtam, akit még nem ismerek. Kedves jövőbeli feleségem, te vagy az oka annak, hogy ezen a bolygón vagyok. A rád való gondolat egy szikrát gyújt bennem. És ha majd fizikálisan is találkoznak lelkeink, ez a szikra a legnagyobb tűzzé fog válni, amit ismerek. És az összes szenvedélyünkkel együtt fog kegyesen élni az halálom napjáig. Már valahol a szívem mélyén vagy. Úgy érzem, ez a legtisztább, legtöményebb, legsűrűbb darab a szívem közepén, ami te vagy. Szeretném, ha tudnád, hogy az irántad való odaadásom a legőszintébb birtokom, és az örök. Akárhol is vagy most, így is van köztünk egy láthatatlan, megszakíthatatlan kötél. El sem tudom képzelni, hogy mekkora örömnek kell, hogy legyen az életünkben, ha egyszer fizikálisan is találkozunk. Elképzelni sem tudom, hogy mekkora öröm... Elképzelni sem tudom, hogy mekkora örömnek kell lenni az életünkben, ha majd egyszer Isten találkoztat bennünket. I love you. You don't know me? Much love, She. Julian, my real name. Okay. No, honey. Oh, no. You tried to get with you with the tongue. A legjobb csajozási technika az a mosolygás. Egyszerűen mosolyogni kell, vigyorogni kell folyamatosan, és akkor ez már olyan, mintha egy mágnes lennél. Mert sugárzik belőled a boldogság, a pozitivitás, és ezt szeretik az emberek. Sí, sí, le, sí, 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 le, viva Chile. Sí, viva Chile! Cansado, Muito. muy cansado, muy caminar, sí. Não muito. No mucho. Está bueno. Silvia. I have many wives. Many girlfriend, many wife, many everything, but I'm just be simple, you know. In each relationship you cannot say no, always go and try and... Sorry. I have a weird question. No. Do you have a pen? No, I haven't got a pen. Oh, okay. Egy. Magabiztosság. Ez a legfontosabb. Minden a fejedben dől el. Azt kell gondolkodni, vagy arra kell gondolni, hogy nem lehet semmit nem veszíteni, csak oda kell menni és meg kell csinálni. Excuse me, I'm sorry to bother you. Just wanted to tell you I find you really beautiful. Oh, And I wanted to come say hi. oh, it's nice. What's your name? Thank you. I'm Sharka. Julian. Hi. Sárka. Nyitottnak kell lenni, ez a második. Nyitottnak kell lenni, nem szabad félni. Nem szabad egy skatujában élni. Dobrý den, Praha! Do you think women and men are equal? Not equal. Really, I don't think for me it's not equal because the man is a man and the woman is a woman. But I want wife more than not girlfriend. I want a wife. Yeah, if I will have a relationship with a wife, I don't prefer to have a girlfriend. Harmadik talán az, hogy azért kell tenni valamit a külsőért, szépen kiöltözni,
jó illatot magadra fújni. Ápoltnak kell lenni. We mean that we like the beauty in general. Italians, I think Italians like the beauty. We have a lot of monuments. We like art. We like music. We like everything that is associated with beauty. And a woman is the beauty. It's the symbol of beauty, right? A negyedik az az, hogy ilyen sejtelmesen, titokzatosan add elő magadat. Mert ez nagyon-nagyon érdekli az embereket. Hiszen akkor nem tudják, hogy pontosan ki ő, pontosan mit csinál ott. Semmit nem szabad, vagy nem szabad mindig mindent elmondani egyszerre. Pici információkat le lehet ejteni, de nem mindent egyszerre, mint egy cunami. Mert akkor lelövöd a poént, úgymond, vagy lelövöd az élvezetet. I think, yeah, men think about women almost all the time when they are young, and I don't think that's something bad, you know. Hogy most is mindenki bámul engem, és egyszerűen élvezem itt. Sziasztok, hello, mindenki itt van. Is it just me or does it seem so fake? Like how he's laughing? Like Yeah. you really managed to find some girls. He did. How? Ötödik az, hogy tényleg akard, hogy akarj oda menni, akarj integetni nekik, akard megfogni a kezüket, le kell romblani ezt a gátlást. Romblani? Nem. Hát nem szó szerint. Do you know what toxic masculinity? Toxic masculinity. Masculinity. So you mean when a man is toxic? No. I have a Czech wife, but finish. But my wife, she's from Kyrgyzstan. She's Asian. Now I change. European, now Sweden, now no, from all the world, Tonight it will become a man tonight. Who's getting married? You are, of course, man. Congrats. I'm married to the monster. I'm married to the monster. Oh, you're not recording that. Send us a video. We'll show his wife. Oh my God! Don't tell. Hiszek Istenben és benned. És ez a hiszem beárnyékolja azt a félelmet, ami azt diktálja, hogy soha nem tudnálak megtalálni. Ti teremtitek a legerősebb erőt, amit valaha éreztem, amivel már most is sokkal többre vagyok képes, mintha pusztán egyedül volnék. Minden örömömet meg szeretném veled osztani, és veled együtt érezni az univerzum nagy lelkűségét és mélységét. Az élet vicces, de mit számít, ha nem tudok rajta nevetni veled? Jövőbeli feleségem, annyi tervem van és semmi kétségem. Végtelenül csodálom, ahogyan felfogod a világot, ahogyan ragyog belőled a szeretet, ahogyan olyan könnyedén tudod egyensúlyozni az életet, ami egyben az én egyensúlyomat is stabilizálja. Engedd meg,
hogy meglepjük egymást ennek az életnek a szépségeivel. És majd együtt hintázunk az öröklétben, azután, amiután birtokainkat és emlékeinket továbbadtuk gyermekeinknek, akik megajándékoznak a megtiszteltetéssel, hogy a szüleik lehetünk. Még nem ismerlek, de azt hiszem, drágám, szeretlek. Szorosan ölellek, Juliánot. Mert Krisztus is meghalt egykor a bűnök miatt, az igaz a bűnösökért, hogy Istenhez vezessen titeket. Test szerint ugyan megölték őt, de a lélek szerint életre